neki van igaza. Ő már tudja, hogy mi a bana furcsa. A vámpiroknak a gyorsaság a siker kulcsa. Új hold fenn az égen, én is ezt nézem. Az előzetes sokszor ment régen a tévében. Most megmozganodják és tudják jól, miről szól. Új hold, jó film, el nem asszol. De ha focizni kell, akkor felejtőd el, mert neki csak a vámpírkodás kell. Vértisztik nem ciki neki ez a dolog. Közben meg a Krisztál lemeze forog. Mindenki ismeri a dallamokat, amikor érzed igazából a dolgokat. Én is szeretem, mindig csak ezt keresem. Felteszem a kedvenc Krisztál lemezem. Én csak hallgatom, jaj de jó neki. És a szövegüket mindig összeteszik. Én is hallgatom, nappal és éjszaka. Robert Pattinson kinyírnak, nem mész haza. Én vagyok a farkas ember, aki rád támad. Szóba szétottalak, valahol tájvárhat. Olyat adok neked, leszakad az agyad. És a vér a nyakadon nem marad benne. Mert most véged lesz, hidd el, ez az, ami nekem olyan kellemes, mint a kislányoknak az iskola. Utáljátok? Nem csoda! Ó, köszönöm szépen! Hangot tegyél a CD-re, mert így kézabíz neki a WC-re. És ez lesz majd a végcél, de Liszi a freestyle-ban ezt érte. Igazi ütemek, igazi dallamok, és a hátukon szabadon haladok. Ez a freestyle az én léteremet, mert a szavakat össze-vissza teszem. Van egy műsor, a csillag születik az országban, ezt nagyon sokan szeretik. Nézik, amikor csak tehetik. Oh, szombat, ez kell nekik. Én is ott leszek majd a tévében, mert ott vagyok én is a döntőben. Ki az, aki nekem szurkol majd este? Utalik egy SMS-re, ha küldöttek nekem egy SMS, köszönöm szépen. És ha megnyerem, érzem, ugyanolyan maradok, mint eddig. Jöttek vasik, csajok vagy lesztik. Nekem mindegy, én tudom, amit tudok, és a célhoz majd egyszer eljutok. Veletek vagyok, mert szerettek titeket. Legyen meleg a szívetek, várjatok ki a hideget. És hogyha összejön majd, meghódítom az összes csajt. Itt a szírtes vannak, aki mindig tudja. Oh, egy igazi figura van a Fáji Miklós, aki mindig kicsikizik. Nem kocsival utazik, csak biciklizik. Oh, ez benne volt a hírekben. Jó, két keréken ebben a hírekben. Maradjál már, menjél inkább haza. Itt van a DC papa szava, aki freestyle-ba tolja az arcodat, leoltja újra és újra. Na, jó a sokád, srác. Ó, fekete szín mindig látsz. Ó, neked ez jól áll. Mindig jön a freestyle man. Szia baby, szép a hajad. Jó, kis miket tedd magad. A fenekeded a szék is tapad. Ezért jobb, ha állva marad. Én erre szavazok, na szia kutyuska. Elhoztak ide, te szegény butuska. Maradjál húsba, neked mondom. Egyébként veled nincsen gondom. Húzod a szánt, ez a te időd. Vigyázz, hogy kinek köd a tüdőd. Mert hogyha összejön az érzés, akkor már nem lesz több kérdés. Letesz el a hóba, én vagyok a mester. MC Dizzy, neked freestyle-ma rapper. Nem bírod ezt, vakkancsál egyet, jól meghúzom a... Hagyjanak egy nagy csigitát! Kérnék egy új zenét a zenecsinálótól, különben jótól. Egy kis Will Smith! Ki az, aki szereti ezt a zenét? Oh! Tedd rá! Én is ezt akarom mindig a hip-hop. Engem úgy megindul, mint a kislány. Az a rajzfilm sorozat, ami az emlékeből ott sokszor bemarad. Sokan vagytok, de nem elegen, és a szavamat én mindig oda teszem. Csak a közönség a lényeg, én csak attól félek, hogy ne legyek spanyol a győzikének. Nem kell nekem, húzom el nekem, csak a hip-hop zene, ami kell. Hogyha ezt szeretnéd, kapcsolját, és a Benkőnek, hogy egy tortát. Robbanjon fel a Benkő bácsi feleséget. Nem lehet megvenni, csak tévében látod, röhögsz rajta. Egyébként az ember egy jámbor fajta. Oh, és meg tudja, régen én is néztem mindig a tévében, de nem értem, miért bukik erre az ország, az embereket ezzel már elbutítják. Nem akarom, inkább a freestyle kell, amit
élmény, és nem felejted el. Én nem énekelek és nem táncolok, de anyád van a konyhára, simán ezt szólok, hogy tessék maradni, csak nyugalom, ezt akarom. Itt van velem egy nagyon jó spanom, ott van hátul, csajával bámul, utána este egy nagyot szúr. Vadon, mint az állat, mert nagyon kemény, amikor belefárad a rázat. Gyerünk, rázzak már, itt a freestyle, ami most már téged vár. Tedd fel a kezed, nem kell a hideg, ettől lesz majd mindenki tiszta ideg. Itt a freestyle, baby, ezt ma szeretem, puszi neked itt a tereken. Kicsi kislány az első sorban, akiről én még sosem szóltam. Neked jó a csizma, senki nem vitatja, a Mikulás lesz, ne is hagyd abba. Te meg csak öled az anyukádat, ne add neki oda a hamutának. Mondjad neki, hogy ez egészségtelen, én az ilyen dolgokat nem szeretem. Egyszerűen csak a szöveg, ami jön be, téged úgy fogadnak majd örökbe, hogy az anyukádék elegednek röhögve, és biztos adok többet. Mi van veled? Láttam, hogy tetszik, amikor dísziráznak tetszik. Egy-két szóval majd elkapnak téged, róla beszélek, tudom, hogy érzed. Te meg haver, annyira haza vagy, hogy egyszerűen leszedem a hajadat, de a kapucni eltakarja. Miért vetted fel, hogy ez ekkora marha? Hideg van, mutasd meg a hajad, így most már igazából megmutatod magad. Haj, meg szerkezet, meg szemöldök, minden a fejed, de baj, haver az nincsen. Figyelj, kincsen, rád nézek, mi van veled, a hip-hopot már érzed? Jól néz ki a bizi miskád, de bennem van a túlélő ficskát. Hát tegyél vele fagyit, nekem nem kell a gagyi. Itt van a freestyle, ami mindig igazi. Díszít pappa, tolja bele az arcodba, csókolom, belekóstolt a borba. Fahéjas volt, jó volt az íze, meleg volt, nem került túl sok pénzbe, és önre nézve, az jut eszembe, ön neked nyugdíjas, sókolod benne kedve, de jó pici. Maradjon nyugodtan, mert önről még nem freestyle-oztam. Sziasztok, ott hátul tiszteletem, itt vagytok, hát ezt én nagyon szeretem. Ez a szerepem, amikor tényleg oda passzok, és nekik valamit majd adok. Itt lesznek velem majd azok, akik freestyle-ban mindig akarok. Sziasztok lányok, srácok, először csak a lányok, tegyük fel a kezüket, ez kell már, aztán legyen föl minden egyes srácnak a keze. Sziasztok srácoskák, kaptok tőlem egy géppuskát, elővitek majd a jövő évet, aztán az emberek meg nagyot néznek. Nézd meg, ott van a sziréna, és a színe a falakat betakarja, szép sárga, ez egy tűzoltó, ja nem rosszul látom, ez egy hókotró. Ott van.